Magatoknak, hogy szeretlek. Mikor? Lehet, hogy ebben az életben eddig még nem. Magatoknak mikor mondtátok, hogy szeretlek? Hát persze, belenézek minden reggel a tükörbe, mert muszáj, látok, akit látok, és azzal kezdem, hogy szeretlek bújni, de úgy jövök is kifele. Hát így is lehet. Na most, ha magamnak nem vagyok képes számomra elfogadható módon mondani, hogy bújni szeretlek, akkor mekkora hazudós vagyok én, amikor azt mondom, hogy azt nem annyira, de titeket én nagyon. Akkor én hazudós vagyok, mert amit én nem tudok magammal megtenni, azt mással sem. Tehát titeket sem vagyok képes szeretni, mert magammal ambivalens felemás viszonyban vagyok. Ez így igaz? Na így nézzük. Tehát barát az, aki szeret. Ti szerettek, képesek vagytok, de kezdve magatokkal, ez a lényeg, hogy magatokkal ott kezdődik az alfája és omegája. Én szeretek mindenkit, tehát magamat ezt, hát ez a nem a nagy. Ez meg hazugság. Nincs így. A szeretet analógiája micsoda. Tessék másképp mondani, mi a szeretet? Nem könnyű, de egyszerű. A feltétel nélküli elfogadás. De kezdve magatokkal, feltétel nélkül képesek vagytok önmagatokat elfogadni? Nem kis meccs, azt nem mondom, hogy könnyű. De kurvára igaz, higgyétek el. Képesek vagytok? Test, lélek, szellem vonatkozásában. Azt kérdezném tőletek, tegye föl az a kezét, aki boldog. Igen. Igen. Valószínű, hogy több kéz fog fölemelkedni, ha azt kérdezem kekeckedve, definitíve, ugye, hogy mi a boldogság. Ez egy kicsit olyan, hogy nyelvtanórán megkérdezte tőlem a tanítónéni, hogy na, Bujdosó, mi az ige? Hát fogalmam nem volt róla, ő se ismer engem, játék meg honnan, de mondom, majd én ezt megválaszolom. És akkor olyat válaszoltam, hogy az ige, az majdnem olyan tanítónéni, mint a főnév, de nem melléknév. Hát arra kaptam mind a szép. Neki tetszett amúgy, de azért a karó bejújta nekem. Igen, tehát a boldogság, ugye, hogy ez, meg az, meg hányféle boldogság létezik? Csak kettő? Nem. Végtelen. 7 milliárd ember, 8 milliárd boldogság. De definitíve próbáljuk meg összepakolni, és akkor már is azt segítjük, és használhatjuk eszközként, hogy az vagy, amit gondolsz. A boldog ember az 2 forrásból táplálkozik a boldogság, mindenfajta boldogság, bátorság és munka. Vacskosan. A munka nem a munkahelyet jelenti, hogy elmegyek dolgozni, de az is benne van. A vállalat feladatai, amit tudatosan vállalunk, tudjátok, hogy holnap mi lesz a dolgozó. Hát nagy lázas semmit tevés, mert vasárnap biztos, ugye? A lustaság meg fél egészség, csak én még egészségesebb szeretnék lenni, ugye még többet dolgoztam. A bátorság és munka. Mikor vagyunk bátrak? Játszunk olyat, hogy a gyávaságnak mi az ellentétpárja. Gyávaság nem, az középen van. A bátorság az középen van. A gyávának van itt tudós ember, még jó, hogy súly, hogy belezavarodik. Tehát a gyávaságnak az ellentét poláris párja nem a bátorság, a vakmerőség. A gyáva ember kiugrik a második emeletről. Nem mindenki, de ha azt hiszi, hogy ha ő kiugrik, azáltal bátorrá lép elő, akkor az kiugrik. De az hülye, szerintem nem bátor. A bátor ember nem fog kiugrani, mert mérlegel, latolgat, de pillanatról pillanatra. A vakmerő az ki fog ugrani, kiugrik, hát én. Hát az kiugrik.
A bátor ember nem ugrik. Így nézhetitek és használhatjátok és használjátok ezt közül, ezt is, hogy boldogok vagytok-e, milyen bátorság van bennetek, ami nem vakmerőség, és a vállalt feladatotokban, életfeladatotokban, a fejlődésetekben, a tanulásban, nem az iskolapadban, mindnyájan tanítók és tanulók vagyunk egy időben. Nincs olyan, hogy ti mindent tudtok, én meg semmi. Ilyen nincs. Ez a kollektív tudat. De? Ezért nem baj az, hogyha valaki ezt kitalálta, de nem tudjuk, hogy ki, mert ezt a könyvet Müller Péter írta, de a könyvet magát, a könyvtestet nem ő csinálta. Ott már a nyomdász, a borítótervező, a kötéstervező, stb. Számtalan gondolat tükröződik innen. És számtalan rögzült gondolat birodalmában élünk. Ez tulajdonképpen nekromantikus, tehát tulajdonképpen gondolat, megmerevedett gondolatok tömkelegében, temetőjében élünk. Azok a székek már nem fognak változni. Ez sem fog változni. Marad. De ami gondolat, addig azon a széken, még a gyár nem kezdi el gyártani, addig az úgy marad sokáig. És mi is így vagyunk, ezt lássuk, és ez a lényege, a gondolat mágiája, és nagyon szoros a kapcsolat, hogy az vagy, amit gondolsz. Csak ezt nem tudjuk. Ez a baj, ezt nem tudjuk. Amit meg nem tudjuk, az hogyan használjuk. Ám működik és működtet, anélkül, hogy elhisszük, tudjuk vagy nem tudjuk. Tök mindegy, nem? Vannak különböző technikák, vannak bejárt, akár az agykontroll tanfolyam, ugye José Silva egy nagyon egyszerű ember volt, nem egy agyon tanult diploma, ő már 6 éves korában elkezdett dolgozni, de természetes módon kapta azt a bizonyos típusú másfajta gondolkodást, és ő így építette ezt föl, és vannak technikák, amit a tudomány elismer, José Silva sok-sok az elmetükre, a háromúj technika, az álomkontroll, az ébredés, blá blá blá, amit a tudomány is akceptál, elfogad, az tulajdonképpen a pohárvíz technika. A víz az egy titokzatos, csodálatos folyadék. Amit tudunk a vízről, ma is kutatja a tudomány, a H2O, meg a DD víz, a deuterizált, az oxigénnal dúsított, blá blá blá, de egyedül a víz képes arra, hogy fogtok egy pohár vizet, amit egyszerre el tudtok fogyasztani, üvegből is lehet, úgy fogjuk meg a poharat,